Na most, hello mindenkinek, sziasztok! Fallout 4, legnehezebb szintű RNG build, végigjátszás, folytatás, 8. adás. Gyorsan foglaljuk össze, hogy mi történt az előző részben igazából. Aki látta, annak azt szinte ki is hagyhatja ezt a pár percet, vagy negyed órát, igazából nem kéne hosszúnak lennie, mert sok minden nem történt. Haladtam a sztorival, szintlépés meg alig történt, úgyhogy ja, és nagyjából csak a szintlépéseket tudom összefoglalni, meg esetleg pár vicces klipet, hogyha az is le van mentve. Bár hogyha a Twitch-en lett kijelölve, akkor nincs lementve, és nem is tudok utána nézni. Jelen pillanat. Most, mert hogy azokhoz nem nyúltam. Desktopnál valamiért van. Okay. Jézus Krisztus, oké, ezt tudom mi. Jó. Hagyjuk. Meghagyom meglepének majd, ha egyszer lesz montázs. Tizenkettedike, az tegnap volt. Oké. Akkor... És... Csak menjünk tovább. Ha bejövök, akkor ide, akkor ezek most elkezdnek rám vadászni, vagy mi? Egyébként jól szarul van levédve a helyem, hogy tényleg most, hogy nézem, itt volt egy hatalmas lyuk a falban, azt... Please. Békés, ja igen, és akkor igazából csak a bónusz miatt lett ez lementve. Please. Na, oké. Oké, szóval és intelligencia végre valahára. És kémikus 1-es szintre. Oké. Nem tudom, meghagyjam -e esetleg a hatalmas bónusz miatt. Hallgatok a megérzéseimre, és akkor majd az lesz szerintem, hogy majd a dehidratáltságomat azt megszüntetem. Tehát legyek hidratált, azt majd el fogom intézni. Rendesen, és akkor... Hát gyűjjön rendesen a TP. Aztán majd, ha úgy érzi a játék, akkor majd bedobja a bónuszt. Hiiii, level 77, oh my god. Talán már jövő. Láttam már megint. Az rémlik, hogy nem sikerült. Azt be lett nyomva a 4-es aranyással. Melyik? Igen, be lett nyomva az 4-es aranyással. Sikerült a Last Light-nál. Közben meg beszélek a chathez, mert igen, ezek amúgy ezek amúgy streamben benne vannak. Szép. Intelligence, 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 intelligence. Hó, la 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 la. Yes, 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 yes. Ez az, ez. Intellensodik. Mondtam, hogy hackelés kéne. Be is nyomtam a hackert. És akár gyűjtögető is jó lenne amúgy. Igen, amúgy gyűjtögető jó lenne. Túl sok minden van, ami kéne intelligenciában. Túl sok minden van. De egyszerűen sosem kapok azt. Illetve kaptam kétszer a múltkori adásban, de hát azelőtt 16 szintlépésen keresztül semmi, szóval... Ja! Karizma szint... Mikor volt az a szint? Hogy mikor? Nem, egy karizma lett. Ja. Azt hiszem 3-as szintűre ment a kupakgyűjtő, hogy tudjak eladni cuccokat és szabadítsak föl helyet. Karizmát. Ja, az is volt. Rendben. Az utóbbi 2, ez azt hiszem törölhető. Utóbbi 3 is törölhető. Jó.
Ez megvan. Akkor... a játékba. És folytatjuk tovább, ugye fölküldik el a témát, mert ugye küldik terén, hát csináltam pár mellékes dolgot, rémlik a boszorkányság, akkor az, hogy a halálkaromhoz visszavittük a tojást, az következett a boszorkányságos témából. Aztán utána még átnéztem talán pár települést. És azt hiszem onnantól kezdve meg csak fő küldetés volt. Tehát lenyomozni azt a kopasz csávot, aki elrabolta, megölte a feleségünk és ellopta a gyermekünk. Ugye, amit végül meg is sikerült csinálni. Why? Abszolút 79-es, hogy be sincs töltve semennyire se az a csík. Az... Legfeljebb talán 1-2 pixel látszódik, de amúgy semmi. Az komoly. Na. Igen, az egerünk az túlérzékeny. Legalábbis a Vanguardoshoz képest. A Vanguardoztam egy kicsikét. Tegnap meg ma, csak hogy... Húán leves. Csak hogy vissza... szokjak a konzisztens célzászhoz. Megnéztem videókat is arról, hogy ezt hogyan kell. De még nem mindent tudok arról, hogy hogyan kéne ezt csinálni. De igyekszek. Ja, és valószínűleg nem is fog emiatt jól menni egyébként a célzási játékban. What? Enyhén kiszáradtról abszolút hidratált lettem. Mi a fene? Ez erős. Erős cucc. Ja, az előző részben is történt valami hasonló, de akkor nem figyeltem. Hogy honnan hova. Na. És akkor... még nem végeztünk teljesen a kellogos témával. Ugye kellogot a kopasz csáva, aki elrabolt mindenkit, és egy faszparaszt volt. Kiderült, hogy ilyen kibernetikai cuccok voltak rajta, és akkor szinte félig volt már ember, félig robot. Ezt tartottak ebbe életben. Akkor ezeket a cuccait kiloptuk belőle, és akkor közben kiderült, hogy amúgy a emlékbarlangban, ami jó szomszédságban van, ott föl lehetne ezeket az eszközöket használni, hogy kutassunk az emlékebe, hogy nagyjából lássuk, hogy hogyan jutott az intézetbe, mert az is kiderült, hogy az intézetnek dolgozik. És akkor hát, ha ott van egy gyerek is. Sean, ugye a fiunk. De mielőtt még ebben mind belekezdenénk, van egy ilyen Earth-Sterlinges cucc, amit felszettem még az előző streambe, gondoltam azt megcsinálom streambe, adásba, és akkor ezzel kezdünk. Ki ez az Ellie? Ja, igen, akár az Ellie-t is elintézhetjük.
Na jó, elviszem a érzékenységem. És normálisan kéne ülnöm. Próbálnánk egy bizonyos pozícióban maradni, az kulcsfontosságú az, hogy jól tudjunk célozni. Egyébként. Mindig ugyanolyan érzékeny az egér, de egy kicsit lassabb talán. Hát hogy állok termérés ügyleg 428, az Ellie? sokáig I'm lesz. glad you're here. We got a new case while you and Nick were out. Ready to put on the detective hat? Yes. Tell me more. Our client is a fisherman who lives on the edge of the Commonwealth. Kenji Nakano. Mr. Nakano didn't leave many details. Said he'd go over everything when you meet him. But if you want my guess, missing person case. Guy had a worried look a mile long. I'll go check it out. Thanks, Ellie. The Nakano residence is up in the northeast, near the coast. A small fishing house. He said that he and his wife will be waiting for you. Mondjuk messzebb van, mint akárhogyan is gondoltam. Sehogy köbe, sehogy nem gondoltam. Van még egy. Marci hollosszalagja. Hát vörös ruha. Ja, hát jó. Mit kell meghallgatnom? Marci hollosszalagja? Turns out it's got a note in it. A note written by the son of one, Shem Droud. I don't expect that name means anything to you, but the guy was a coppersmith. Way back when folks did shit like that. Apparently, this note leads straight to the old guy's stash. I don't know what's in it, but I'd sure like to know if it's still there. I'm gonna go do a little recon on the hall. If you decide you want to get the team back together, you let me know. Ez ott szöcske, nem rémlenek ilyenek. Durva. Fenyői csarnok mondjuk még nincs messze, itt a jó szomszédságot van, fenyői csarnok, az még megcsinálható. Távolságban van. De előbb az Sterling, már hol van az Sterlinges cucc? Az meg itt van a piacon, oké. Akkor ezt biztos megcsinálom, aztán utána a szöcskés cuccot, és utána jó szomszédságba fölküldi. Nem terveztem 4 óráig az adást, ezt elfelejtettem akárhogyan is megemlíteni. Nem terveztem 4 órás adást, hanem 7-ig, este 7-ig, és most van, vagy mindjárt 5 óra lesz. Úgyhogy így számoljatok. Lehet túl fog nyúlni, mint mindig, amúgy a dolog. Az simán előfordulhat. De amúgy nem ez a terv. Hazai bázis volt. We need the key. Ez egy hazai bázis. Én nem is onnan kell bemenni szerintem, hanem innen. Can't believe you eat that food. Only one thing. Keep looking at me like that. I'm gonna start thinking you're a simp. Ösztönlik házam. A real Diamond City De boy eats betörni the csak úgy noodles. nem lehet. Megyek az óvóhelyre előbb. Igazából lehet el kellett volna olvasnom, hogy mi van. Vadim! Ez lesz a poborós, azt hiszem, hogy mi. Szerezd meg a kulcsot Sterling házához. Aha, tehát amúgy is az van a cél, úgyhogy előbb a kulcsot megszerezhetjük. Wearing nothing but a smile. When out comes, it
the most dangerous of all God, the even the monsters. skies can say. A Meyer Fasz volt ez, nem láttok? Valamit rántottak. That's like 2 out of 10 points of danger tops. Now, if you want to talk something really deadly. Redeem! I forgot you were there, you fiend. What is it? You know what? Never mind. I'll handle it myself. Mi van a fogammal? See this bar? Nem tetszik. I killed a man for it. No, I kid. He is dead, though. Now, let me know when you're ready to order. Earl Sterling used to work here, right? Poor Earl. Gone just like that. Such a good bartender. Good friend. Oh, terrible with women, mind you. Bull in china shop with them. You with Valentine's Detective Agency? I forgot to drop off Earl's key when I hired you people. Here, I hope you find out what happened. Security does nothing but yell at me for asking about it. Anyway, you look like you need a drink. Let's see what you got. Good. Összegpiac. Minek ugye? Van valami, amit adnom kéne neked, egyet a fúziós magoknél vannak nálam. Ezt nem feltettem lepakolni. Megnövelt gyógyulási mérték, what? Ez mitől? Várnaleves jó sokat nyom. A jetgázom is, ugye azt nem tudom minek. Mint egy kupa. Tartsd meg az aprót, leszarom. You read the Egy paper. kupak. Damn synths. Hiding among us. Obrovnál nincsen amúgy valami. Magazinra gondolok. Need a room? Örsztölén. Melyebb sárga az örsztölén? El kéne kezdenem amúgy. Did you know Earl Sterling? One of my brother's old friends. Oh boy. The way those two would go on about girls, you'd think Vadim is loud now. Earl was a horrible womanizer, and I warned him more than once to leave the staff and customers alone, but my brother always stood up for him. Honestly, kinda glad he's gone. Wouldn't shut up about the new face he was going to get at the mega surgery center. Vain till the end. Anyway, did you want a room? No. Not today. Well, it's vacant if you ever need it. Kösz az infót. Ja, oké. Good to see you. Hi there. You can order drinks and food here or at the bar. Azt hiszem rajtam hagyom a sapkát, mert szemelgetem még. Úgyis városon Did belül you vagyok. work with Earl Sterling at all? Oh, yeah, Earl. I mean, I know I shouldn't speak ill of the missing, but that guy needed to get out more. You'd think a bartender would be smooth, you know? Charming? Not Earl. He tried so hard, too. Way too hard. The real sad thing? He thought it was his looks. Kept talking about getting a new face over at the mega surgery. Wouldn't have helped. Anyway, I can take your order whenever. Gonna pass. Fine.
Fine, az nem éppen a persze-perszét jelenti, de oké. Whatever. Akkor... Semmi magazin. Létezik. Ugye csatlakozz a vasúthoz, szaladj. Semmi. Ja. Érdekes. Kulcs megvan? Meg igen, akkor... Hogyha már itt nincsen waypoint, akkor elvileg megvan. Nem figyeltem. Yep, megvan, oké. De ez egy hűtőszekrény volt. Jó lenne látni is valamit azért. Gyors volt. Mit csináltunk itt? Mi értelme volt ide bejönni? Rátorsztorik házat nyomok után. Oké. Látunk valamit, hogy meg ki akar űzni. Semmi különösen nem találkoztam, nyilván. Itt főzött cigarett. Rengeteg sörös üveg, Gwynit. Amúgy. Akkor menjünk ki. Nem tudom, mit kellett volna találni, lehet túl gyors voltam, és még nem is találtam meg azt, amit kellett. Ja, oké. Nem. Vissza. Na, még egyszer. Round 2. Ami eldugott? Oh. Sebészeti nyugta. Szükséges sebészeti központ, Dr. Crocker, rezidens, sebész, egy átalakító műtét. Arcátalakító, a művelet, a végső fizetési részletek, fizetések, a körvégrehajtás, a bácsi Sterling öl. Igazából ezt már kiderült mások dumájából, de oké. Kell vizsgálnom meg a sebészeti központot most meg. Na. Gyere, jut eszembe, van valami... Magazin. City Ruins, nem. Diamond City Marketnál van Live and Love és Rock Fun.
A többi az azon kívül van. Live and Love és Rob Koffal. Azt hiszem a Live and Love az megvan. A fenyői csarnokban is egy Live and Love. Ja, a Diamond City Schoolhouse, ja, azt már meg volt. Nem ismerem az ABC-t. Rob Komóka is volt. Az pedig a Valentine Detective Agency-nél. Jó, hát az is megvan. Jó. Ezek tovább. I ain't seen nothing, I ain't heard nothing. Hey, Doc. Don't dally. If you're here to be examined, let's get you examined. Do you know anything about this receipt? Let me see. This is Dr. Crocker's deplorable handwriting, all right. Looks like Earl Sterling was one of his patients. The procedure noted here is mundane, low-risk cosmetic work. Dr. Crocker never performed it, however. Said Earl vanished before he paid. Now, let's get back to talking about your medical needs. Oké. Oké, kezd nehezedni a téma, úgyhogy... Ruha föl. Where is Doc Crocker? Last time I saw him, he had to get something out of the surgery cellar. Probably just had to wash some needles or move some storage around. Now, I must insist we talk about your medical needs. I need to get into the cellar, Doctor. What does this look like? A public outhouse? You know what? Don't answer. Why on earth would I let you down there? I'm investigating a missing person, Doctor. And I think the trail leads to your basement. A missing person? You're talking about Earl, aren't you? You can't honestly think... You know what? Fine. If it'll put the matter to rest. Here, go see for yourself. But if I find one instrument out of place, you'll be getting the bill. Simán kifizetem. Vérnyomok. Where'd all this blood come from? It goes right into the basement. Azt bírom, hogy egyébként tökre, mint hogyha egy nyíl lenne ez. Egy nyílat rajzoltak vele. You've really been a handful, you know. But I think we're just about done. Our little mistake is finally going to be corrected. Oh, naughty, naughty. You're not supposed to be down here, but that's okay. I can fix that. I can fix anything. What did you do to Earl Sterling, Doctor? What did I do? I didn't do anything. It was Earl. It was Earl who didn't want to be happy. Good patients get a nice Mit csinálta Earl Sterling? Ahogy kérdezhettem ilyet. Patients bleed all over the floor because they want to screw up their surgeon's life. Békés rendezés. Ő egy embert ölt meg. Kizárt dolog. De letartóztatható. You've killed a man, Doctor. You're going to pay for it. Put the gun down and come with me. I did it, didn't I? I killed a man. Oh God. Well, there's so much blood. So much blood all over me. I can fix anything. What's going on here? Is that Dr. Crocker? I think you owe me an explanation. What happened here? Megölte magát.
Doc Crocker killed Earl Sterling. I found out, and then he killed himself. Guess he couldn't handle the guilt. Dr. Crocker killed Earl? The facial reconstruction. So he really did go through with it. That explains a lot more than I'm comfortable with. Dr. Crocker always cared about his reputation, but this isn't human. What are you gonna do now, Doctor? Now I have a report to file, a mess to clean up, and a lot of explanations to give to our patients. You should get going. A medical professional should be the one to handle all this contamination. Looks like it'll be a closed casket funeral. Ó, sok siker, Doki. Én ezt kiadjam. Ez brutál volt. Imádom a ragdollt a játékban. Ms. Perkins. So, you find out where Earl Sterling ran off to? Earl never went anywhere. Doc Crocker killed him during a botched surgery. Crocker killed Earl? Gone as long as he was, I figured maybe Raiders or the Institute, but Crocker? Where's the doc now? Rotting in a cell, I hope. Máshol van. Tényleg ilyen naiv vagy, ez elég indokolatlan, egy bunkóság azért. Crocker killed himself. He couldn't take the guilt. Goodness. I'm sorry you had to go through that. Here, take this. Sounds like you... Úgy gyorsatott egyébként a pszichokülsejű drog. Pszi, és aztán szétpattant majdnem. Majdnem úgy, mint Earl. Évesen. 325 XP, úgyhogy -1-es intelligencia, nagyon szomjúság miatt. Mert elfelejtettem azt is intézni. Ennek kaját is kellett volna adnia, na mindegy. Na, ez egy kipipálva. Akkor most jön a másik cucc, a martis cucc, ez a szöcskés, szoboros cucc, ugye? Arra ez a szöcske... Ja! Oké. Persze előtte azért mentek. Okay. Definitíven csónakház. Meg
kéne tudnia védenie magát. Nem esik útba, csónakház messze van azért, hogy nem éppen, azért nincs túl messze. Hol van ez? A fenében van a csónakház. Oké, nem tudom, hogy hol van a csónakház, meg van a csónakház. Ja, elég messze van azért. Meg kéne tudnia védeni magát. 20 védelem. Híha. 20 védelem, abból mondjuk azt hiszem 1 vagy 2 van őrposztokban, a többi pedig mind gépágyú. Hát tényleg meg kéne menni, el kéne menni védeni. Hol van? Megint elvesztettem. Elmegyek megvédeni. Csak előbb elmegyek Hangman belepakolni a fúziós... Hát ez egyik fúziós magot mindenképp. Vervihar, csak a szokásos. We got purified water inside the city. Best drink in the town. Sokáig futok. Durva. Oké, fúziós mag le, azt hiszem ezt már meghagyhatom, esetleg találok valamiről páncélt. Mikor, mióta lett 450 a terbírásom 480-ról? Ja, női ruhában futkolászok még mindig. Ja. Még több. Ez így jobb, meg fog magyarázni pár dolgot. Vagyunk. Meg azt kéne még változtatni, hogy valamelyik fegyvert ledobni itt, vagy a magnumot, vagy a Gauss puskát, mert igazából mindkettő majdnem ugyanannyit sebez. Viszont ez hangtompított, és viszont ez sebez többet és hangtompított. Ja, meg többet is sebezhet szerintem a 495, hogyha fel van töltve, úgyhogy lehet a Gauss az egy jobb ötlet. Meg lehet összességében a 44-esek több helyet foglalnak, mint a 2 millisek. A gránát se kell. Tulajdonképpen az intézeti pisztolyt se használom. Mi van a hadipuskámmal amúgy? Itt van. Az csak 30 energiát sebez, okoz. Így mondjuk lehet a magnó, azt a 44-est azt kiteszem lőszerével együtt. És akkor így felszabadunk még több hely. Még így se 100-zal kevesebb, mint a maximum.
Na jó, tovább. Ez miért van itt az összes tehén? Na, miért sőt tudunk csinálni? Oké. Ennyi volt. Na. Föl a csónakházhoz. Hey. Na, 45-ös dobtam ki, létezik. Mi? Mi van? Oké, azt írt, hogy hiányzik a szükséges lőszer. Hát baszki. Tüzelés gombnak, ha töltsél újra, hogyha van lőszer. Na minden megvan. Érdekesen... Érdekesen érdekes volt. Ja, még amúgy dance paladinos tudokat is majd kéne csinálni. Nem tudom mennyire fölküldik azok. Azt hiszem azok. Na voltam. Lézermuskéta. Ez ja, az amúgy tényleg egy elég rövid lézermuskétának tűnik. Nem örülök neki. Plusz tömeget ad. Na, egy random fúziós van. A játék mindenképp ki akarja tölteni a zsebeimet. Na tovább. Mondjuk át is rendezhetném a fegyverzetem. Gauss puska jöhet 7-esbe ellen. Hearing shit. Annak át.
Nem én voltam, esküszöm az életemre, hogy nem én voltam. Turn up, you're dead. De sokat sebeztél. Na mindegy, mindjárt kifut és akkor kapni fogja. Kettő 48, az szép. Hát elhicsavoltam meg. Üzőzöték szerelő titka, micsoda? Most rohadtul sietnem kéne ezt erre, mit csinálok? Hát ha már itt vagyok. Van itt valami. Csak az aknákkal volt telepakolva a cucc. Ja, fasz. Azért. That's it. Szerintem ennyi volt. Csak két csótán, egy csomó, hát kettő kupaknál is. Na. Meg volt ott még egy raktár, amit átnézhettem volna, de inkább nem. Nincsen idő. És ez mi ez itt? Pac. Tegye fel a kezét, aki ismeri a Wattszot. Mint egy sorozatot, így ilyen. Ilyen sportbakis sorozatot Eurosporton. És hogyha nézett már olyat, mi a véleménye róla.
buli van. Most embert lövök. Megvettek? Mire ide érek, baszki? Nyilván elintézték egymást. Very good job, people. Ezt is ki lehetne tenni. Nincs ez a szar amúgy 109-et. Aha, az intézeti még többet. Sem értem ennek a muskétának. Ja, szereztem még fúziós magat, ja. Itt is hagyok egy párat. Oké, na ez megvolt, akkor mehetünk a szobrot intézni. Oda jutni. Még ezen az úton menni, ezt az oda-visz minden. Nekem semmit nem csináltam és elintézték. Ja. Oké, ez egy jó hír. Még attól függetlenül még mehettem volna biztosabbra is, tehettem volna még egy gépágyat mondjuk. Nézd az élet ma. Hamar elgyengült a szám. Na jó, mentem egy kört a zombisban. Vanguard zombisban, azt kb. Már fájt is, meg el volt fáradva. Na, hát hogyha halálkarom nincs, akkor van szupermutáns. Meg cél lenne most, hogy szerezzünk még egy intelligenciát. Ha szerzünk, akkor szakértőre tudom fejleszteni a hackert, és akkor már meg tudom csinálni azt a Mila letételes küldit is, amit adott a barkácsostól, a vasúttól. Polgárjánál. Polgármestertől. Hivatalból. Fecske szabor elvileg. Én nem tudom, mit látok. Inkább egy szétcseszett fabornak tűnik inkább. Na, fenyőcsarnok, az tudtam, a tele van szupermutánsokkal és nehéz fegyverzettel, de van bent egy magazin is.
kompenzálásként. A noise. Who's there? Huh? What's that? Hello? I hear something. Hello? Someone there? Adja, így is az eléggé bónusz szabálya. Nyilván nem fontos dehidratálni magunkat. Something there. Ears playing. Ki van? Vagy lehet egy szinten följebb, vagy valami hasonló. Stupid noises. Hülye zajok. A noise. No fight today. Ó, sötét van. Nothing. Not a very long. Áll, az még egész jó. Csak fél kiló és ad 2 kerámiát, ezerszer jobb, mint minden más. Általában csak 1 kilós cuccok vannak, és azok is ugyanannyit adnak. Vagy 2, vagy talán még kevesebb kerámiát. Na, visszatérve. Játékra, itt semmi, ez a Protectron, ez érdekes. 3 egység, ajaj. Ez lehet nem volt a legjobb ötlet. Meg én nagyon szomjas vagyok. Valahogy nem lát meg. Akarom ezeket elolvasni. Csomó baromság, túraforgatókönyve, na. Hát a kis lore. A Peter Fenyúl által 1742-ben alapított Fenyúl csarnok 3 évszázadon keresztül volt Boston polgári központja. A gyűlésterem számos felszólalónak és vitának volt színhelye, az elsőhez a fiaktól kezdve a modern elnökökig. Fenyúl piac pedig a kereskedelem központja volt Boston modern közleti negyedében. Hol van a piac egyáltalán? Ja, lehet ez az egész volt az. Csarnok is lehet piac. Kérem, szálljon időt az épület felfedezésére és a kereskedőink meglátogatására. A művészet iránt érdeklődők megcsodálják az aranyozott szöcskét, ami a kupola tetején látható székakason van. Ja, akkor azért nem jó. Azt hittem a szobor lesz az ott a bejáratban. Azoknak, akik a szabadságos vényét Freedom Trail követik, a következő állomás az ösvényen Rivérháza North Enden. Hát ezt már nem tudom én, hogy tényleg a Rivérnél voltam. Protectron van. Nem tudom, te a robotot hallod, mert amúgy te süket vagy. Nézzük előtt. Ja, innen is be lehet jönni. Ez általában egy meredekebb bejárat. Van pince. Nem, nincs pince. Várjál, láttam, hogy ajtóz. Félig el van ásva, akkor mindegy. Nem Protectron velünk van. Miért vesznek mindjárt észre? What was that? Na, óvatosan a rengeteg csapda miatt. Most nem fogsz felrobbanni rám. A szemétláda. Mi a fasz? Ez nem voltam pedig. Ez nem én voltam szerintem. Egy lift.
was that? Face me, you coward. What's that? What's that? Emberi elkapott, se rossz csont... csontforrás. I got a treat for you. Kutya! Hát ott nem létezik. Átmenni. Nem. Someone making noises. I hear something. Slippery humans. Oh, ears play tricks on me again. You hear? You hear? Stop hiding. Ó, Jesus. Elbírom, csak minek? 5 C-pont, sebzés és energia ellenállásának 30%-át figyelmen kiveszi. Oké, ez mondjuk hasznos. Bingo. Hasznosabb, mint a másik. Mert azt hiszem csak egy alap 4 csövünk van. Nem is legendás ráadásul. I can smell you out there, little sneak. Nézem, hogy hol van a fenyői csarnokban magazin és milyen. Live and love, tehát élj és szeres. Small table, attic level, just after climbing the main staircase. A lépcsőház megmászása után éppen kis asztalon padlás szint. Az sok minden volt egyszerre. Amúgy. Azt figyelitek egyébként, hogy megint mi történik. Az összes kibaszott bónusz elhasználódik. Ez egy baromság. Nem akarom hozni. Foglalja a helyet. Mondjuk leszerelhetek róla pár cuccot, ha van rajta. Annyit bírsz-e? Szert átadom, rakétákat átadom, cserétest átadom. Többire szükségem lesz kb. Rakétavetőt biztos nem adom át. Úgy nem is bírná el. Na még ez. Oké. Azt hiszem az a padlás. Bingo. Véglegesen plusz 10 életerről rendelkezik a társaim. A 44-es lőszer, nagyon örülök neki. Jellátó, edzett, átütő, automata, rohampuska. Sehogy szarul, bár azt hiszem már megvannak ezek a felszerelések, kb. Az összes. Már az egyik rohampuskámra. Ott vagyunk, talán.
város töltött be, akkor 500 évig tartasz. Ezért muszáj feljönni, mert ugye itt van a szöcske, aranyozott szöcske a tetőn. Tele volt baromságokkal. Vakalap. Getek cucc, rohan puska, az mennyit nyom, amúgy 16-ot. Hát ezzel rengeteg éjjel látom minden tuningolással, azért már biztos, hogy több. Itt van Marty. Csóró? Mi történt vele? Se fog kiderülni. Nincs halos szalagja vagy valami. Ugyanaz Fallout 76-ban élik. Minden telepakolni halos szalagokkal. Hell yeah. Most a szöcskék élelmét. Milyen, hogy van? Van névelő? Ja. Sam Brown megcsinálta 1742. május 25. Testvérem és barátaim, 1753, mi az árában 55. Esztendejében november 13-án megesett, hogy kora reggel nagy földrengés lökte le öregmesterem munkáját. Mintha csak a tűz tette volna, tönkre törött csontokkal és horzsolásokkal ugrott be az állomásomra, gyógyítva és helyrehozva. Az öregmester fia Thomas Brown 1768. június 28-án, és bár megígértem, hogy leszerelem irodám, mégis forog a szélben. Most mi van? Charles partján, ahol örökké nyugszik sem mester, ott találhatni meg egy élet értékét. Most akkor még egyszer nem kellett volna. Kellett volna becsuknom. Vagy elraknom. Charles partján. Igazából tudnom kéne, hogy hol van. Annyira messze nem lehet. Ja, megjelzi is baszki, hogy hol van. Úristen. Dumzon az amatőr. Azt a rohadt. Ezt megcsináltam. Még jó, hogy volt pereme az épületnek. Mindig az éjség meg a szomjúság amúgy. Hát ezt nem, ezt kellett volna bevennem. Megnövelt gyógyulási mérték. Gondolom annyit nem tud gyorsabban gyógyulni attól, hogy legfeljebb én ezt tudom elképzelni csak abban.
itt is van. Honnan szereztem más út, az egy jó kérdés. Valami kárdoska. Yes. 566 az egész questre. C-pontos sugárzás sebzést szenvednek el. Aha. Ne félj semmit, ne félj. Habár az ördög vasából készül ez a penge, csak a forgatója teheti ezt gonoszszá. Réz meg ezüstön, meg aranytön, oh my god. A koponyát elvittem. Hát ez se kellemes. Nem tudom visszaásni, vagy valami. Na, ez is megvan. Hát, ja. Dr. Amarival beszéltünk mindennel kapcsolatban. Most már. És hol fog tudni menteni, ez egy jó kérdés. Fúziós épületben még szerintem nem voltam. Van is a cucc. Mass Fusion Building Live and Love? Nem, Tesla Science. Tesla Science. On the computer bank, southeast mezzanine room, upper offices above the glass floor. Hát jó, igazán érdekel. Remélem elérhető helyen. A Bubblehead is van. Van egy bólogató is. Az erő bólogató van abban. Még ide bent. Az fontos. Nyilván. Igazából a létfontosságú cuccok már megvannak, de végül is az erő az sosem gond. Hetes erővel megnyílna a pontos célzás, ami fegyver nélküli, vagy miért célzás nélküli pontosságot adna. Ugye amúgy is a teherbírás. Ma megyek a fúziósba, remélhetőleg nem erőszakolnak meg minket. Már rég mentettem. Megérné. Lehet előbb le kellett volna pakolnom, vagy valami is menteni. Most itt belegondolom. Ugye nem nagyon van hely. Igen, ezzel emlék. Uzérnek a nevét, hogy írta ki.
Nem is értem. Miért is azzal kezdtem? De már csak azért is jó, ugye... Igen, és igazából már ezért is jó a cucc. A több intelligencia, meg könnyebb lesz a terminál. Hackelés is. Lighter, Mastery, Revered. Ami itt szó, amit nem látok. A Reveredre egyáltalán nem hasonlít, de... A Lighter hasonlít az elbetűben. A Mastery, ez jó, nem szóltam. Azt a Master is hasonlít valamiben. Automatizált védelem irányítás, hát... Powering up. Protectron. On duty. Who? Massachusetts fúzió, micsoda? Azonosító kártya. Ezt gondolom küldés téma. Who's there? Not attempt to flee. Justice. Remélem azok nem kezdenek el rámlani, csak azért majd túl sok sérülést kaptak. Law and order has prevailed. Meg mondjuk amúgy is nem nagyon kéne az a cucc, mert így is tele vagyok. Miért nem pakoltam ki korábban? Attention, citizens, is only you may now resume your normal activities. Harcban akció, költség kevesebb. Most tudom hozni. Nem is nagyon éri meg. Ez rám lőtt? Situation normal. Law and order has been restored. Persze a fürdőszobában kempeljél a mocskos rakétavetővel.
Szerelmi történet. Röviden. Ó, megint valami kattog. Approach and identify yourself. Law-abiding citizens will not be harmed. Commencing attack on hostile target. Law and order has prevailed. $21,000. Ezt pont el sikerült így kapnom. Hát néztem azt a csávot. Nem hát. Got it. Kutya? Hallom. Nem. Mindegy. Ciao, Béci. Merre tovább, akkor most bementem. Kicsit körülmentem nagyjából. Most akkor voltam ide lent? Igen. Akkor ide föl. Itt meg nem. Csak egy plazma fegyvere van. Vissza megpróbálom a törzsét szétlőni, mert az a legnehezebb páncéldarab. Ez gyors volt.
Itt nem fogok elbírni. Követni a buffatot is. Jó serkély. Tik atom. Nice. Ja, ez a legmagasabb szint, vagy talán még az RK még talán, ami beszámít. Nézzük. Ja, ez levisz. Lobby. Lobby. Going down. Mi? Floor. Megnézem. Szóval, must be reading, computer bank, southeast mezzanine room, upper offices above the glass floor. Az üveg padló fölött. Hello! Szűszi se vettem. Nice. Oké. Na, hát legalább ez megvan, erről semmit nem tudtam. Oké. Ez erő megvan. Milyen üveg? E fölött lesz. Oké, akkor viszont biztos, hogy föl kell menni valahogyan. Lehet nem ki kellett volna mennem ahhoz, hanem valamit bent keresni. Bár nem láttam semmit bent. Oké, és akkor ezzel az erőnk az már 7-es, ami annyiban jobb, hogy 10-zel több teherbírás, meg kinyílt az erős kéz, vagy mi a tökömnek hívják azt. Csípő tüzelési pontosság növelhetővel. Az fontos lesz, hogyha a kommandót is, vagy a full autó fegyvereket is szeretnék majd használni. Hát, szeretnék. Nem az az elsődleges. Hekkelés, skill az jobb volna. Ja, lehet jobban körbe kellett volna néznem előbb, mielőtt ezt választom. Na, ez így kivezetett. Very sajnálatos hír. Legalább szép a város. El lehet volna mondani. Hát, ja. Tulajdonképpen mehetek vissza, ennyi volt az erkély. Minek kellett ez egyáltalán?
Na ne viccelj, hogy befelé is ilyen sokáig töltesz. Azért. Above the glass floor. Azt szerintem küldivel lesz majd elérhető. Vagy parkour. Hardcore parkour lesz. Fejem menni. De nem is, nincs is értelme. Meg azt a nagy liftet tudom használni, azt tudom, hogy azzal lehet túlmenni. És hogy a liftet tudom leggyorsabban lemenni. Csak azt meg ott hagyom persze. Lobby. Gotta find the card. De viszont kell a kártya hozzá, amit nem találtam. Na, akkor hagyjuk a francba. Visszamegyek menteni. Akármilyen közel is vagyok a jó szomszédsághoz, visszamegyek menteni Hangmanbe. Túl sok cucc van nálam. És azt hiszem még nem is foglal lapon olyan sokat a kacatok, mert azokat nem annyira gyűjtöttem most. Hús semmiképp se ráadásul. Vagy mondjuk, ja de mondjuk a mutáns kutyát, azt ide. Mutáns sugárkutyát, azt mondjuk de. Sugárkutya, szuperkutya, hogy hívják azt? Szóval elég rohadt közel van amúgy a cucc, de... Hú, mi történt itt? Összecsapás, 5 pástétom, azt nem kellett volna. Na, mondjuk úgy gyorsan lefutom, most ennyi probléma legyen, ugye. De lassan fogy a kitartás, az AP. Ez durva. Hanyas kitartásom van? 15. 15. És ez ráadásul úgy, hogy azt hiszem még csak 7-esen van a táblázatban. Ja, 8-eson. Akkor is.
Ja, igen, ez foglalja a legtöbbet. Amúgy van egy rakétavetőm, hold pontosan, sokkaros fasság, kétles haladó bla bla bla, nyukagránát, orgyilkos, pigment, plazma. Hol van a rakétavetőm? Nem ez, másik. Itt vagy. Tik. Át akarok szerelni pár dolgot. Nyilván. Buffoutot is beteszem, fecskendő nem kell. Mérlegomba nem kell. Mindjárt jobb. De igen, a kólákat is simán el kell intézni. Pástétom ad kitartást mióta. Hülye, ez jó. Ez jó kaja. Mint túl sok radix. Whisky van, tök feleslegesen. Így. Csak 3 kiló a különbség, mi a fasz? Pontosság csökkentett, visszareges csökkentett hallhatótlanság. De hogy van ilyen bemérő számítógépes cucc is? Ja, igen. Azért. Mész egy átütő... Ja, izé miatt a bónusz miatt átütő, jó van. Bemérős. Oh my god. Úristen, very big. Na. Ha lemegy a buffat, akkor 515 lesz, és ha lemegy a grillezett red szarvas, akkor pedig 490. Akkor most nem mérjük el. Bírjuk el a cuccot. Ami felesleg. Ja, persze, még itt vannak a T45-ösök is. Na, így mondjuk már tudnánk bírni. Hey. Akkor nyomottam volna azt is, hogy mindent kifelé. Meg akartam azt nézni, hogy
Várjál. Stop sebzés emberek ellen, tényleg amúgy, ezt még mindig akartam. Rossz gomb. Másik plazma fegyvert használni. Ahogy az emberöléses bónusz, ez egy gyenge cucc. Még a mérgezős is jobb. Miért nem használom a plazmás mesterlövészt amúgy tényleg? Mit használok helyette? Szerencsést. Hát jó, végül is. Na most. Ezt is szétszedem. És akkor... Oké, ez nem rossz. Automata cső van rajta. Azért ilyen gyenge. Na így. Nem látom a fegyvert. Van rajta egy váltalmaz. Ezt mondjuk kéne. Ja, ez egy alapváltalmaz csak. Mondjuk puskává válna a fegyver, és akkor lenne átütése. Csak kell nagy hatótáv egy plazma fegyvernek, az úgysem könnyű azzal messzire előni.
Yes? Muszáj bejönnötök ide. Ennyi tehenet. De hogy minek? És honnan? Na, ment és meg volt, húzzunk. Vagy nagyjából ez még azt hiszem bele fog férni. Elvileg hát fél óra van, még 7 óráig. Szerintem annyi idő alatt végzünk ezzel a küldével, olyan nem hossz, annyira nem hosszú ez. Na, ez mi volt? Futás. Így ülött az autó pedig. Jaja, az mindjárt robban. Háromság. Köztér. Mi a fene? Hogy nem találkoztam még ezzel. Azt hiszem ott van egy magazin. Ha pláza az a köztér akar lenni. Van templom is, Szent Háromság templom is van. Vagyis csak az van, jó. Fandom kéri a templom, az egy másik, meg a plázát. On the lectern by the steamer trunk, megint a steamer trunk, ma megint! Több sebzésű szupermutánsok ellen egyébként, ezt mindenki érdemes lenne felszedni. I hear something. Ez remlik sok minden miatt ez a hely. Megkaptam 532 XP-t, az igen. Na ezért nem dehidratálunk, hogy szorzót dobjon. 80-as szint. Endurance. Abba a pillanatban shuffle. Csak hogy nekem ne dobáljon ilyen szarokat. Cannibal maybe? És akkor meg kaját se kell vinnem. Nem csak szépen zabálok mindenkit. Nem tudom, vagy a kitartást nyomnám föl, vagy a keménységet igazából. Vagy egy kitartás. Ezek kinyílik a hátborzongató fejlesztésre, de ugye a napenergia az még jobb lenne. Ott szerintem 2 ellenség megölése dobta az 532-t.
valami sokan itt. Perfect. Gyors volt. Mi ez a tököm az a steamer chunk? Ez? A láda? Mindenhol van egy steamer chunk, az... tudja biztos, hogy valami ládáról van szó. Nincsen bólogató itt? Nincs. Trinity Towerben van. Szent Háromság toronyban van. Közelharci. Ez bőven ráér még felszedni. Meg amúgy is ott van egy mellékkülrész, húzni az időnket, oda biztos nem megyek most. A lényeg, hogy ráér. Mi van még? Azt hiszem más nincs. Nem úgy néz ki, hogy lenne. Viszont nekem úgy nem lehet, hogy itt sokkal több van, mint amennyi most történt. Marra kevés ellenség. Menni. Itt kell nyitni. Na. Vagy lehet ebbe a pincében, részében már voltam szerintem a templomnak. És visszatöltött a loot. Ezek a felhajtós pincehajtók, hogy így rémlenek. Így, úgy, így. Rálátom. Hey, who's there? Iske.
Intelligencia, hogy a könyvtárban volt. Better stay out of good neighbor. All I'm saying. Whoever this Brotherhood of Steel is, I'm not buying that. We come in peace, malarkey. Ott volt még egy magazin is a könyvtárban, ahol volt az intelligencia bólogató, nem tudom, hogy felszettem-e azt. Well, well, Mr. Valentine. I thought you had forgotten about little old me. May have walked out of the den, Irma, but I'd never walk out on you. Amari's downstairs, you big flirt. Here for Amari? She's downstairs. Yeah. Ezen a halálkörben. Dr. Amari? Yes? Wait, I remember you. The memory inducement. Vault 111. What's this all about? Várj. We need your help, Doctor. I need the memories from a man named Kellogg. But he's dead. I know it's asking for a miracle, Amari, but you've pulled off the impossible before. Are you two mad? Putting aside the fact that you're asking me to defile a corpse, you don't realize that the memory simulators require intact, living brains to function. I mean, technically, the corpse was defiled already. This dead brain had inside knowledge of the Institute, Amari. The biggest scientific secret of the Commonwealth. You need this, and so do we. Fine. I'll take a look. But no guarantees. Do you have it with you? Yes. Here's what I could find. What's this? This isn't a brain. This is... Wait. That's the hippocampus. And this thing attached to it? A neural interface? Those circuits look awfully familiar. I'm not surprised. From what I've seen, all Institute technology has a similar architecture. Go on, Doctor. Mr. Valentine is an older generation synth. But Institute technology being what it is, the brain implant could fit him. But that's an incredible risk to take. We're talking about wiring something to his brain. Don't worry about me, Amari. I'm well past the warranty date anyway. You really think this'll work, Nick? No idea. But we got a missing kid on the line. Wow. That's worth the risk. Whenever you're ready, Mr. Valentine, just sit down. If I start cackling like an old grizzled mercenary, pull me out, okay? Let's see here. I need you to keep talking to me, Mr. Valentine. Any slight change in your cognitive functions could be dire. Ekkor hoztalak ide, te idióta. There's a lot of flashes. Static. I can't make sense of any of it, Doc. That's what I was afraid of. The mnemonic impressions are encoded. It appears the Institute has one last failsafe. There's a lock on the memories in the implant. Is Nick gonna be okay? Yes, the connections appear to be stable. Hopefully it'll be as simple as unplugging the implant once we're done. But that doesn't get around the current problem. The memory encryption is too strong for a single mind. But what if we use two? We load both you and Mr. Valentine into the memory loungers. Run your cognitive functions in parallel. He'll act as a host, while your consciousness drives through whatever memories we can find. Any idea what I'm gonna see in there? I have no clue. But considering we only have a single piece of the medial temporal lobe and not the whole brain, I doubt it'll be cohesive.
All right. Let's get started. Just sit down over there and keep your fingers crossed. Ide? See you on the other side. Mindegy. Akkor ide. Initiating brainwave migration between the transplant and the host. Mnemonic activity coming from the transplant. It's degenerated, but it's there. We're going to load you into the strongest memories we can find. They might not be stable. Just hold on. Kutya! Can you hear me? Ah, good. The simulation appears to be working, although the memories are quite fragmentary. I'll try to step you through the intact memories and hope we find one that gives us some clue to the Institute's location. There. This is the earliest intact memory I can find. Turn down the goddamn Remember, radio. you are experiencing these memories as Kellogg. This may prove disorienting at first. I was such a dummy back then. What did I know about how the world worked? I think now she wanted me to kill him. I should have. Instead, I ended up running away. I told myself I wanted to find somewhere out from under the thumb of the NCR and all their rules. But really, I was running from the guilt of not protecting her from Dad. Yeah, it doesn't matter now, though. Mom knew how it was. She wasn't soft, but she loved me in her way. And she protected me from Dad. That cost her more than a few beatings. I never knew what happened to her after I left. I didn't want to know. Not then. Állítja az emlékeket, ezek az emlékezés. Dad was either drunk or not around. I guess he must have run with one of the raider gangs, but I never really knew what he did. Don't know why Mom was with him. Maybe at some point in his life he wasn't a complete asshole. What a joke. What's it mean, Mom? Nothing, Connie. People like to talk and hope someone else is going to keep them safe. Teacher at school said the NCR would bring back the good old days. Like before the big war. Don't you listen to that twaddle. I'm going to stop singing you if that's what they're teaching you. I'm going out. Where the fuck did you put my boots? Listen to me, Connie. You take this. You're old enough. You're the man of the family now. It's your job to protect us. Your father's useless, but you won't turn out like him. You're a good boy. And all that on the radio. All useless talk. The only thing that will protect you in this world is that gun in your hands. You need to learn to use it if you're going to survive. I will, Mom. I promise. I won't let you down. You've always been my good boy. This doesn't seem to be what we're looking for. There appears to be another intact memory close to you in temporal sequence. There. Try that one. The thing about happiness is you only know you had it when it's gone. I mean, you may think to yourself that you're happy, but you don't really believe it. Focus on the petty bullshit or next job or whatever. It's only looking back, by comparison with what comes after, that you really understand that's what happiness felt like. It's gonna be fine. You'll see.
but we... I was the worst thing that ever happened to her. If she'd never met me, she'd have stayed in the hub, maybe hooked up with someone who didn't kill people for a living. Probably been happier than she was with me. Almost certainly lived longer. I don't know anybody here. And now, with the baby? Come on. Whatever made me think that a guy like me should have a daughter? No, I never deserved her. Not for 1 second. Sarah, you gotta give it a chance. I finally got steady work with a good outfit. Nothing like that in the NCR these days. No, I'm not saying this was a mistake. I'm just... Are you sure these guys know what they're doing? They seem kind of green. I know, but that's where I come in. Just wait. In a few years, I'll be running my own crew. As soon as I make the connections I need. Then I can give you anything you want. And little Mary, too. I never worried about you before. Must be my mama instincts kicking in. Who knew I had those, huh? Come on, you're great with her. And you don't need to worry about me. Most of it's just running security for the she. A lot of standing around looking tough. Well, they sure picked the right person for that job. Listen, it's gonna be great here. See this? This is what's gonna keep you and Mary safe. I promise. I know, Connie. I'm sure we're gonna be really happy here. We are. You'll see. That's okay. I got her. Let's keep looking. I'll connect you to the next intact memory. Nem rossz még. Kiderül legalább, hogy milyen ember. How did you think this was gonna end, Kellogg? You thought you could just fuck with us, and we wouldn't fuck with you? Just so you know, they died like dogs. And you weren't there to help them. I found another memory to try. I'll connect you. Az lehet, hogy egy köcsög volt velünk. De úgy tette, amit kellett. És mint egy profi nagyjából. Mind if we sit down? Suit yourself. There's always someone who wanted someone else dead. Sometimes just roughed up, but dead was usually what they wanted. Sometimes they thought they could cheat me. That was usually only when I first arrived somewhere. Didn't matter to me. They just took it as part of the job. Little extra thrown in for free. I always got paid in the end. One way or another. There was always a job for someone like me. Didn't matter what it was. Didn't matter who I was supposed to kill. I got pretty good at it. I don't remember much from that time. It all kinda blends together. There was almost always a bar, though. That's universal. I didn't care where I was going. Ended up mostly wandering east. Getting as far away from San Francisco as I could, maybe. Yeah. So, I hear you'll take care of people's problems. Is that right? If you pay me. Oh, we'll pay you. And, you'll do this all by yourself? That's right. We pay you when the job's done. Is that okay? That's the way you want to do it?
So who do you want dead? Well, it's like this. There's his family. Lives down the creek a ways. Well, we seem to be getting closer. Try this next one. Családokat simán hideg vére megölt. Ajaj. Mr. Kellogg, I'm glad you decided to meet with me. The first synths weren't all that impressive. I'm good, but I'm not that good. But the Institute could always make more, and kept making them better each time. They still give me the creeps, but you have to get used to them if you want to work with the Institute. So, the first synths weren't all that impressive. You heard all sorts of rumors about the Institute, but I figured they were just a convenient boogeyman for anything bad that ever happened. They were real, all right. They didn't know anything about operating on the surface. Relied on their synths for everything. They had the resources I needed, and I had the expertise they needed. Turned into a permanent arrangement. Suited me just fine. You're with the Institute. I finally ended up in the Commonwealth. I kinda ran out of road. Plus, I'd come to terms with life. I wasn't gonna be stupid enough to get mixed up with caring about other people again. It was just me against the world. And the world had it coming. I wanted to see for myself if you really existed. We do, as you can see. What do you want? It's come to my attention that you've been rather disruptive of our operations lately. This must stop. I do what people pay me to do. If that's a problem for you, I could see only one way out. And what's that, Mr. Kellogg? If I'm working for you, there's no more problem. From what I hear, you can afford me. I don't think you fully understand the situation you're in. I think I do. Very well. B-748, initiate. Még valami? Impressive. We may have something to talk about after all. Getting warmer. One of these has got to tell us something. We're running out of brain here. There's one that looks mostly intact. Connecting now. Manual override initiated. Cryogenic stasis. Again. Suspended. I'll try to locate another memory as quickly as I can. Please try to remain calm. Checking through the logs. Hopefully it's all... Just find it. Pod C6. Down the hall near the end. Ezt ma láttuk csak az én emlékeimből. The eggheads never liked taking orders from a dirty, contaminated degenerate like me. But they needed me, and I made sure they knew it. The eggheads never liked taking orders from a dirty, contaminated degenerate like me. But they needed me. I was now the Institute's main operator in the Commonwealth. If they needed something done, they came to me. It wasn't usual for anybody from the Institute to come along on a mission, so this one stood out. I didn't know then who it was we were grabbing from the vault. Of course, neither did they. Not really. Gyerek, ennyire fontos volt. Mi a franc? I never knew why we didn't just refreeze the rest of them. But we had our orders. Guess the old man didn't want so many loose ends. Too bad he left alive the one person he shouldn't have. Visszafagyasztotta őket, akkor nem? I never knew why we didn't just refreeze the rest of them. But we had our orders.
Guess the old man didn't want so many loose ends. Too bad he left alive the one person he shouldn't have. Even then, I knew it was a mistake leaving him alive. I understood that kind of revenge. No one better. But I was cocky enough to assume I could handle some soft, pre-war vault dweller, even if he somehow got thawed out. At least I know those Institute bastards will soon get what's coming to them, too. If he could take me out, they won't be able to hide from him for long. Mi? Él az elméje, miután kiírtam? Vagy hogy a francba gondolhat ilyeneket? I'm glad I didn't have to kill the kid. I'm not saying I haven't done it, but, I never liked to. And yeah, I guess it did remind me of, her. Yeah, I'm a cold-hearted bastard for sure, but, still human. Better this way, though. Better than taking her kid and leaving her alive. Here. Open it. I found another intact memory. Whenever you're ready. Is it over? Emlékeztető. Meg egy szadista vagyok azért is. Everything's going to be fine. Come here. Come here, baby. No, I've got him. Let the boy go. I'm only going to tell you once. I'm not giving you Sean! God damn it. Get the kid out of here and let's go. At least we still have the backup. Cryogenic sequence reinitialized. What's the holdup? I'm almost finished, Kellogg. I just need to confirm. Come on. All right, we're good. Háza. Is that your son? This appears to be a very recent memory. So, good news, I think. Wasn't my idea to settle down with the kid in the middle of Diamond City. I thought it was a terrible idea, actually. But it was one of the old man's pet projects, so here we were. Me and the kid. Like a happy little family. I ended up kind of liking it. A reminder of what my life might have been if things had turned out differently. But there's no going back. I knew it was just temporary. It'd be back to normal business before too long. This whole setup in Diamond City was part of some elaborate plan of the old man's. Seems obvious now that we were bait for our friend from the vault. Timing couldn't have been an accident. It's not how the old man works. I wonder if he outsmarted me in the end. Another loose end tied up. Sounds like Sean, Kellogg. It's okay. The new breed of synths could easily pass as human. Some of them did. But the coursers, they weren't built to blend in. They were killing machines, pure and simple. Smarter, stronger, and faster than almost any real human. I'm just glad they were always on my side. One of these days, you're gonna get your head blown off just barging in here like that. Minimizing my exposure to civilians is a priority. Forget I said anything. So what's the big crisis this time? New orders for you. One of our scientists has left the Institute. Left? As in? He's gone rogue. Name's Dr. Brian Virgil. We know he's hiding somewhere in the glowing sea. Here's his file.
Wow. Some heads are gonna roll for this. Capture and return, or just elimination? Elimination. He was working on a highly classified program. No kidding. One of the top bioscience boys? Damn. So, I guess you're taking the kid back with you. Affirmative. Your only mission is to locate and eliminate Virgil. You're taking me home to my father? Yes. Stand next to me and hold still. Okay. X688. Ready to relay with Sean. Bye, Mr. Kellogg. I hope I see you again soon. Bye. Teleportation. Now it all makes sense. Nobody's found the entrance to the Institute because there is no entrance. Let me pull you out of there as soon as you're ready. Ennyi. Oké. Ja, sok minden kiderült. Közben megszemeztem, meg éhes lettem. Slow movements, okay? I don't know what kind of side effects the procedure might have had. No one's ever done this before. How do you feel? Fett Valentának micsoda? Next time I have to watch someone's life story, I want popcorn. Well, if you're cognizant enough to joke, I think we can safely say that you're out of critical condition. Are you ready to talk about what happened in there? Mindenről is? I saw Kellogg's life. The man who ruined my family. The man I killed. That's right. He was a human being just like the rest of us, and he had reasons for being what he was, however cruel. How does that make you feel? Megbocsátani neki. Take your time. Mondanám, hogy azért ezt nem mondanám, hogy gyűlölném, de hogy meg is bocsátsak. I'm not sure, Doctor. I don't know if there's any right way to feel, either. We're getting off track. The important thing is that we discovered the Institute's greatest secret, teleportation. The only question is, what do we do now? That scientist Kellogg was supposed to track down. Virgil, we need to find him. You're right. A rogue Institute scientist could answer all kinds of questions. Where did the memory say he was? The glowing sea? That doesn't make sense. No one goes there. Not even if they were desperate. That's why he's there. To make the Institute think twice about following him. That must be it. He's using the radiation in the glowing sea like a shield, or a cloak, a way to throw them off and be at an advantage. If Virgil found a way to survive there, you'll have to do the same. If you're going to follow him. How do I fight that much radiation, Doctor? There are chemical compounds. Rad-X, Radaway. You'd need as much as you could carry. Maybe more. A sealed environment suit would be great, if you could find one. Or maybe one of those suits of power armor? That would be perfect. Tényleg erről páncélra nem is gondoltam, de amúgy tényleg az is fog föl sugárzást. Azt el is felejtettem.
Oh, I'm going in naked. Fingers crossed I get superpowers. I know you're joking, but as a doctor, I feel obligated to remind you that unprotected radioactive exposure will only kill you. Dead. D-E-A-D. So be sure you find a way to get through there with your life intact. And good luck. By the way, I unplugged Mr. Valentine first. Removed the implant while you were waking up. He's waiting for you upstairs. Okay. Akkor viszont van még egy dolog. Amari. You're the contact H222 is talking about? Just when I thought one person could only experience so much danger in their life. The patient is resting right now. Were you hoping to say goodbye? I don't advise it. He's far past remembering anything about his old life. I didn't get a chance to say goodbye. He talked quite a bit about you before I administered the anesthetic. I'm sorry you didn't have the opportunity. Now, what's your plan? Tökönbe hallja ezt Valentine. Can't he just stay here? Out of the question. You people were the ones who explained to me that the railroad is about movement. That's what keeps you alive. Having a recently escaped synth stay too long in one place is a death sentence for all of us. We have to use the original route. There's no other way. That's the plan? I thought you people valued discretion. But fine. I won't argue. The Malden Metro Center is where you need to go. All the Gen 1s there need to be gone, understand? All of them. I'm leaving H220... Yeah. A súlykozányt kellett volna megzabálni, ez egy baromság, ugye? Én mindig szomjas. Várjál, volt valami leves itt lent, ja. Lopkodsz, te szemét. And his future in your hands. Once he's gone, we never had this conversation. He was never here. Before you leave, take the holotape on the table. It's a personal message for your ears only. Me? Bingo. So much knowledge was lost when the bombs hit. Good to see someone trying to bring it back. Fölvettem? Már nem találom. Who are you? Hey, stay back. Szerintem fölvettem már. Csak nem tudom, mi volt ez. Dr. Amari. Be careful of the radiation. The glowing sea isn't a place to be caught unprepared. Az biztos, hogy erőpáncéllel fogok menni. Nem tudom, hogy mit felejtettem el. Már mondott sok mindent, de nem emlékszek rá, hogy lehet visszanézem. Nick. Hope you got what you were looking for inside my head. That was right. I should have killed you when you were on ice. Kellogg? Is that you? What? What are you talking about? You sounded like Kellogg just then. Did I? Huh. Amari said there might be some mnemonic impressions left over. Anyway, I feel fine, so let's get going. We have to head into the glowing sea. Any advice? I'm a synth, so radiation isn't much of an issue for me, but an old suit of power armor might just be the guardian angel you're looking for. That, or you could buy up all the Rad-X and Rad-Away you can find from any chem dealer who's got it in stock. I am the chem dealer. Annyi drog van nálam, hella, de...
Viszem Nicket vinném, hogyha nem lennék ennyire telepakolva. Csak mondom. Mindig csak az a probléma, hogy tele vagyok pakolva cuccokkal. Meg tudnék annyitól mondjuk szabadulni, hogy jó legyen. Nem tudom mondjuk hogyan reagál Nick arra, hogyha drogot használok magamon. Get hit in the head? I can relate. Let's get going, Nick. Been one heck of a ride so far. Let's see where it takes us next. Ha hagyjam dobj-t, lehet elviszem Red Rocket-ra, ahol mindig is szokott lenni. Szia, Domit! Hey, viszont tele vagyok. Viszont tele vagyok pakolva. Úristen, volt nálam 5 millis. Honnan szereztem ezeket? Nem is csináltam semmit. Na, már legalább elbírja a cuccaim. Na, mondjuk ennyi. Jó. Na, és akkor most már képes vagyok arra, hogy legyen társam. Annyi teherbírással mozogni, hogy legyen társam. És persze ezzel együtt nyilván... Place in the Commonwealth. Everything not nailed down rolls through here at some point. Now, I've seen a lot of crazy stuff in my time, but a flying ship, yowza. Yeah. Szóval elveszik az összes magányos vándor bónusz. Tehát több 100 teherbírás, a 30%-os sebzés ellenállás, a több sebzés és az akciópont is, mondjuk az a legkisebb probléma az akciópont. Rooms for rent if you want something more comfortable than a bedroll on the floor. Oké, és mit fogok csinálni? Továbbiakban szerintem majd további mellékküldiket. Lehet egyébként előbb benézek a Dance Paladinhoz, ugye, acéltestveréség meg hasonlók.
De most mentek. Annyi biztos. És meg az első generációsokat. Mi van? Ja? Ez buli. Jó, hát igazából ezt az Amaris küldit amúgy csak streamben csináltam, úgyhogy mondhatni tök mindegy, hogy ezt hol csinálom meg. De megvan a kebet ház is, azt is jó, lehet majd streamen kivakcsolom a kebet házat, meg azt az első generációs felést meg előttem, úgyhogy megyek mondjuk a csónakházba menteni. Vagy amelyik közelebb van. Ha, ez közelebb van. Ja, még ráadásul Constitution is ott van. Constitution. Még azt lehet megcsinálom, hogy tényleg. Hát ez a vége már. Ja, igazából összességében utálok társakkal menni. Elvesznek a fantasztikus bónuszok a magányos vándorból, meg tök kényesek. Talán be kell mennem, szerintem már elég csak fölmenni a hajóval. I don't know what I find more disturbing. The fact that there's a ship lodged in that building, or that there's still a ship lodged in that building. Talán be kell menni. Nem. Annyira. Jű, ha ne is nem mentenék, azt képzelnétek el, hogy és akkor most amiatt végig kell menni megint a kellogos témán. Pontosan behelyezed a csapágyakat az üzemanyag célba, majd bezárod a szerkezetet. Ezután a helyére teszed a most már teljesen összeszerelt turbopumpát. Oké, és most menjünk. Persze, hogy most mehetek vissza Iron Sights-hoz várni 5000 évig, míg visszatölt a nemzetközösség. What I find more disturbing, the
fact that there's a ship. Somebody went to a lot of effort to keep folks out of here. Hey, Captain. Trim the power on the starboard bow. Steady as she goes, Mr. Navigator. Luck willing, at long last we'll set sail. Our hero of the hour is to thank. You've earned a double share, sir. Well done. My pleasure. You are truly worthy, sir, of witnessing our maiden voyage. Our twin NX-42 rockets will alight and then moor us from this dreaded savings and loan. The Constitution will launch into the heavens, and after, gently land in the ocean. Then we take our rightful place as the... Who goes there? Identify yourself. Citizens are advised. Area. Figyelem, hogy mindjárt elkapják. Captain Ironsides. Trim the power on the starboard bow. Steady as she goes, Mr. Navigator. Luck willing, at long last we'll set sail. And our hero of the hour is to thank. You've earned a double share, sir. Well done. The reward better be worth it. You shall not be disappointed, and you can witness our maiden voyage. Our twin NX-42 rockets will alight and then moor us from this dreaded savings and loan. The Constitution will launch into the heavens, and after, gently land in the ocean. Then we take our rightful place as defenders of the Atlantic. That's ambitious. As they say, nothing ventured, nothing gained. Mr. Navigator, put her through her paces. We need to... Those motherless curs! Foul traitor, you hide in vain! Do not think that diminishes my respect. I ain't gonna punch. Még mindig élnek. What? Jó sok pénzt eldobtak. Together, my soldier friend, we will vanquish these foul savages. What's happening? Hey, Captain. Go
Odds be good the scavenger assault has been broken. Not one of those scallywags stepped foot on our vessel. All hands, prepare ship for launch. Congratulations, Captain. There is one thing. We need power from the auxiliary generator to commence our voyage. I fear I must call upon you one last time. Consider it done. I admire your pluck. Here is your amply deserved reward. Godspeed to you, sir. Baszki. Ó, és meg ez se elég. Oh. Hey. There's something you need? Looking for something? Easy löveg, basszeg. Ja, belbírod ezt. Nem vagy, mint a kutya. Na, nézzünk körbe. Sörös üveg. Egyből is. Viszont csak kétszer dobta be. Háromszor is. I don't know what I find more disturbing. The fact that there's a ship lodged in that building, or that there's still a ship lodged in that building. Azt hiszem minden megvan. VR hangok. Ez mi van? Oké. Ja, sugárvihar. I don't know what I find more disturbing. Ezt mondom meg. The fact that there's a ship lodged in that building. Azt se tudom, hogy hova kell mennem. Mr. Navigator, slowly throttle the engines. Keep idling those engines. Tessék. Power nominal. Excellent. Commencing final countdown. 3, 2. I don't know what I find more disturbing. The fact that there's a ship lodged in that building, or that there's still a ship lodged. Mr. Navigator, light the engines. Dreaded savings and loan. We shall be moored no longer. The fact that there's a They are away. in that building, or there's still a ship. 2 points to starboard. Jézusom. Oké.
this angle, it doesn't look half bad. Negyed mérföldével közelebb kerültek, mert nem tudom, hogy azt mondta, hogy mérföld, de én most azt mondom. Már csak egy évszázad kell, még elérjék az Atlanti óceánt. Jézus. Legalább a pozitív oldalamra húzom Valentine-t. Ez is valami. És 500 valahány XP. Ó, be a faszom kezdődik itt is a kibaszott engine cucc. A nagy semmi sebez. Annyit, hogy az autóroncsok sebeznek. Szerencsére nem... Hát jó, oké, végül is örülhetek annak, hogy nem egyből ölt meg a cucc, hanem csak úgy... Ja, csak 200 HP-mat vitte le. A 800-ból. Mennyi van amúgy? 738. Hát akkor meg annyiból a 200-at. Dog meat! Oh! Immunis a sugárzásra, mi a fasz? Amúgy Red Rocket-ra küldtem, miért itt megy? De lassan amúgy, hogy utolértem. Tényleg itt van egy erőpáncélom, azt el is felejtettem. Az meg tényleg amúgy emiatt kellett volna a Hangmanre mennem. Ott van egy normális erőpáncélom. Aha. Hát biztos, hogy leteszem ezt a szart. Nehéz fegyver. Sokat foglal. Yes? I'm all ears. Hát nem kellett volna egy gyógyszereket visszapakolnom magamba. Mi van budgetem? Valószínűleg ezekre se lesz szükség amúgy. Valószínűleg nem tudok semmit se főzni. Annak építeni még egy kólagépet, meg egy vegyészállomást is ide. Vegyészből nyilván a kisebbet. Mindegy. Ja, bravo.
hiszem Psycho buffolok inkább. Rohacs plőszer. Ezt Batman, na ja. Na, jó van, meg vagyunk. Lezárva minden rendesen, lementve, biztosan nem veszítjük el. Jó. És akkor majd annyit kéne majd csinálni, hogyha ezt a sugárzós cuccot akarom csinálni majd, de az biztos, hogy előtte minden mást is. Ugye tényleg elfelejtettem tényleg. Ja, akkor végül is elmondtam már, szóval ugye volt egy szintes mellékküldje, ezt biztos meg fogom csinálni. Nem a kövi részben, hanem arra addigra. Tehát én ezt biztos, hogy streamen kívül fogom csinálni. A paladinos cuccot viszont nem tudom. Azt is streamen kívül kezdtem el, bár az még fölküldi, azt hiszem. Ja nem, azt streambe csináltam. Streambe csináltam azért is. A paladinos cuccokat, az acéltestvériséges témát ott azzal a néhány túlélővel, vagy mi. Akkor... majd kiderül. Minden esetre megpróbálom Valentine-t elintézni. Kimaxolni teljesen. És aztán visszahozni a kutyát, vagy egy másik társat. Semmiképp se akarok egy társat tovább maradni, mint amennyire muszáj lenne. Annyi biztos. Ja, meg utána nézek, hogy kinek mi kell. Kinek mi kell ahhoz, hogy maximalizáljam a cuccot. No de ennyi. Jó van, köszöntöm szépen a figyelmet. Ezeket még végig gondolom. Kövi végigjátszás nem tudom, mikor fog jönni. Legkorábban. Ja, nehéz átlátni. Úgyhogy igen, nem tudom még. Mikor lesz a következő rész, de az biztos, hogy szólok előtte. Még hogyha percekkel előtte is, de szólok. Persze azért igyekszek nyilván. Még lereagálható időben. Szólni. És akkor legyen további kellemes estétek, visszanézőknek minden más is. Kövessetek be Twitch-en, ha szeretnétek még több végigjátszást látni átlagnál nehezebb szinten, vagy legnehezebben, meg feliratkozni YouTube-ra is, mert ott is megy ugyanez, de néha rövidebben, meg vannak egyéb tartalmak ott is. És akkor legyetek jók, sziasztok!